Na Hari, lehetséges, hogy a mai világban a negativitás és a hülyeségek kiemelése olyan szinten van promotálva, mint 1939-től 45-ig a zuhanyzás az öregebb és fiatalabb zsidók számára, ám amit láttunk, az eléggé durván fel van fújva, illetve nem véletlenül lehet őket hangos kisebbségnek hívni, fajtól meg egyebektől függetlenül, ami azt jelenti, hogy nyugodtan lehetek olyan szinten szemtelen, mint amilyen vagyok. Na de ha már ilyen szépen eljött az eső és próbálsz valamennyire relaxálni, vagy küzdeni az egzisztenciális kríziseddel, akkor hadd tépjen fel a maradék idegzetedet azzal, hogy a világ harmadik legagyroasztóbb hamisan intelligens oldalára megyünk föl, melyet Redditnek hívnak, és azon belül is a nagyon életdelmesen és szofisztikáltan az RSS szopjatok le nevű subredditen találjunk oly genetikai előrehaladásokból kiválogatott intelligens selejteket, hogy a neked személyre szólott iskolai vagy munkahelyi vadbarom is megirigyelné, vagy csupán ugyanolyan agyilag visszamaradott, mint ő. Ja, és egyébként per pillanat azért van olyan hangom, mint a kis szögekkel gargarizált, mert a hétvégén a tüdőkapacitásom majdnem maximumával kiabáltam a fegyveres stadionban egy bolyhoshajú fiatalember dalaira. Őszintén a mellegmet vagy a puncimat szereted jobban. Anyádat! Tökéletes válasz, ezt kéne mondani minden egyes ilyen rohadt bocnak. Őszintén, mindenkinek. Tehát emberek, főleg öregek, ha egy fiatal csaj rátok ír valami ilyesmit, az nem egy csaj, az egy hasonló korú pali, mint ti, aki át akar titeket baszni, vagy egy bot. Egy mesterséges intelligencia. Ne adjátok meg neki a bankkártya információitokat az Isten szerelmére már! Ha elutsz ilyen pandas futart, elvehetik a jogsit? Elütötted és ott hagytad? Mert mi vagyok én, Mantó? Hát figyeljetek. Szerintem a helyesírásából ítélve ennek a fiatalembernek alapjáraton nem volt jogosítványa, vagy az autóhoz papírjai, vagy az autóban katalizátor, ha pedig a rendőr elveszi a rendszámtáblát, az bárhonnan tud lopni. Alakoma nem jó, szívecske emoji. Nekem bajon is jó lenne, ha csajom lennél, már mint barátnőm, ha akarsz, szívecske emoji. Legyek? Ha akarsz, de nem rögtön baszom meg. Oké? Hölgyeim, itt van a férfi, akire vágytok, mert tudja, hogy hol van a prioritása, illetve nemes egyszerűséggel saját édesapja után vette a nyomdokait, mivel ő is ugyanezt csinálta, hogy lerakta a degenerált génjeit, majd továbbment. De mivel ez a leányzó tud valamennyi ékezetet írni, ezért volt annyi esze, hogy ne essen bele ebbe a csapdába, és ne legyen egy szingli anyuka. Szóval, hölgyeim, ha megtanultok ékezeteket írni, akkor elkerülitek a szingli anyukaság sors. Aj, bazd meg. Na, itt egy ilyen kedves aranyos klip ATV-ről, valami. Nem tudom mi igazából, szerintem nem néztem semmilyen típusú műsor, csak klippeket láttam belőle, tehát azt sem tudom, hogy ez ilyen műsoroknak mi a lényege körülbelül, annyira le vagyok maradva. Lényeg a lényeg, a nézőik általában elég érdekesek szoktak lenni, csak nézzük meg Kormos B-nek a demonstrációját. Emília, nagyon kinyolnálok! Annyira imádom ezeket a kandurbandikat, tehát amikor az interneten keresztül próbálsz, vagy kommenteken keresztül próbálsz basszus ilyen brutálisan, őszinte módon, nem is az, hogy flörtölni, hanem nemes egyszerűséggel, nem is, ezt minek lehetne hívni, ezt nem mondanám flörtölés, nem mondanám komplimentálásnak, nem mondanám semmilyen hasonló dolog, nem mondanám csajozásnak se, ez csupán a kanosságot kijelentése. Szerintem erre kéne egy ilyen új szó, egy új kifejezés, amivel lehetne ezeket az embereket égetni, nem tudom, kommentekbe, légy szíves, valami jó nevet találjatok ki, mert per pillanat olyan szinten ki vannak sülve az agyi celláim, hogy az leírhatatlan, de hogyha őszinte akarok lenni, szerintem azoknak a nőknek jobban ki van égve, akik az ilyen kommentekre tényleg bennek, hogy yes, I'm gonna give this man a pussy. Na itt egy szofisztikáltan egyszerű Facebook csoport, 150 000-ig használt autó. Szerintem mindenki örülne annak, hogyha tudna venni 150 000-ért egy olyan autót, ami működik is, de jó, alkatrésznek jók, lényeg a lényeg, itt egy név nélküli tag anonim módon szeretné kijelenteni frusztrációját a 150 000-ig használt autó csoporttal. Ez a frusztráció pedig nem más, mint hogy utálja a cigányokat. Sziasztok, bízok bennetek, mert itt nem nevettek ki. Van ismerős, ezért vagyok anonim. Szerintetek normális az, hogy a férjemnek foltos az alsója? Nem sperma, ez előváladék. Szerinte normális, mert rám gondol, de szerintem nem az. Vezetőbeosztású, van egy 11 éve fiatalabb ticka... Megválaszoltad a kérdésedet. Akivel szerintem túl közel vannak, de szerinte nem. De most volt egy közös ivós bingo estjük, amire direkt fehér gatyáját vette föl, de a végén áztatnom kellett, mert nem jött ki a folt. Kérdésem, tényleg normális, hogy egy életerős 38 éves férfinak foltos lesz az alsója napközben, vagy bullshit, ahogy gondolom? Köszönöm, ha segítő szándékkal élsz. Figyelj csak... basszus, nem feltételezhetem, hogy mi a neme, hát 2024 van. Figyelj, talán leányzó, talán férfi, talán dédem, talán xingzemgzör, talán nem nélküli alien. Ha nézed ezt a videót, fogad meg a tanácsomat, és baszd ki úgy, hogy a lába nem éri a földet.
Neked melyik a kedvenc illatod? Eme 4 dolog közül reakcióval mondjad meg nekünk, netán a frissen vágott fű, mint Hermionénak, a benzin, egy új könyv, vagy az eső utáni illat. Személyem szerint a benzin illat az kifejezetten jó, kellemesnek találom, még ha a ladám nem is. Na de néhány ember nem tud dönteni eme 4 dolog közül, szóval lemennek a kommentekbe, és kulturáltan megmondják, hogy szerintük mi a legkellemesebb illat, és eme fiatalember szerint a frissen mosott punci, de ezzel civil módon nem értek egyet, hát hogyha frissen van mosva, akkor ki van mosva belőle minden íz és pikánsság. Ez egy vicc volt, léci, de bassz meg keresztbe YouTube, köszi. Nővér, kapcsold be a számítógépet, szeretnék fölmenni balhézni Facebookra. Én szószoros értelmében leköptem volna, az igaz, hogy állva is meg lehet halni, és ülve is, azért nem kell lefeküdni, akkor hol van lovagiasság, vagy az emberiség, vagy a tisztelet mások iránt, akkor ezek szerint jöhetne a harmadik világháború, hogy megdögöljön mindenki. Én is csak udvariasságból dögölnék meg. Jó van, György bácsi, kérem menjen vissza aludni. Nem annyira durva dolog, hogy valaki nem adta át az ülőhelyét egy öregnek a buszon. Hát de a kurva anyját, azok a mocskos fiatalok, bezzeg azért! Mit keres Ethan Clyde magyar Facebookon? Na mindegy. Alexandra, na ennyit el lett tőled. Mehetsz tovább az utadon, vagy egyszerűen csak a picsába? Isten áldjon, nyomorék. Na Béla, gyorsan fest fel a gyalogos átkelőt, addig föltartom, meg terelem a forgalmat. Elnézést uram, erre nem tud eljönni, maximum körbe. Per pillanat most épül egy új gyalog átkelő. Mi a francnak? A gyalogosok takarodjanak a föld alá, ahová valók! Kusszanak a sötétbe, mint a férgek! A felszín az autósoké, akik fizetnek érte! Na, a használtautó.hu egyik kedvenc weboldalam, nem szponzorált. Na, lássuk milyen ez az autó. Van hozzá defektjavító készlet, krómos felni, tolótető, napfénytető, elektromos tolótető. Na, amikor ilyen kis megkencs voltam, akkor emlékeztem, amikor így faterom vett egy Peugeot, mekkora dolog volt, hogy azt a rohadt van rajta napfénytető, így főleg egy Warburg után. Most így felnőttebb fejjel a Warburg jobban tetszik, imádom az oldtimereket. Na, multimédia, navigáció, autótelefon, na olvassuk el akkor a leírást is. Cigányoknak nem eladom, mert majd idejöttök egy kibaszott kocsért heten, és elkezditek, hogy mondok én neked egy jó árat 20 000 meg a többi fasságokkal az udvarba, meg nem fogtok bejönni, mert a házba meg főleg nem, és nem fogtok üvöltözni, mert a szomszéd a baseballütővel basszuk szét a fejeteket. És akkor ott van még a bérelési feltételek. Cigányok nem, mert átbasztok, ti koszos gecik! Az egyéb információ pedig annyi, hogy 75%-tól elvihető. Kihalt az a szokás, hogy osztálykirándulást buszt bérelnek? A MÁV nem bérel a csoportokkal. Fizessen, aki gyereket csinált, és ne terhelje a mávot és a többi utas idegrendszerét. Amikor én voltam suli, se általánosban, se gimibe eszünkbe nem jutott vonatozni. Ha nagyon őszinte akarok lenni, én azon vagyok meglepődve, hogy nem előbb lett a busz meg vonatvezetőknek abszolút elegük az iskolás csoportokból. Mármint amikor én voltam kisiskolás, már akkor néztem, hogy vajon mikor fog a buszvezető lehajtani a legelső hídról, mert annyira elviselhetetlenek és kártékonyak voltak egyes kotonszökevény iskolatársaim. Most meg el nem bírom képzelni, hogy mi lehet egy ilyen buszon. Viszont valaki mondja már meg Mr. Körbe lett nyalva a valagamnak, hogy nem mindenkinek voltak olyan gazdag és tengernyi idővel rendelkező szülei, hogy minden nap hajnalban tudta volna fuvarozni a picsánkat suliba, amikor az nem volt városon belül. Illetve egy fiatalnak a pusztán jelenléte ennyire felkavar, akkor javaslom, hogy teászacskózz meg egy medvecsapdát. Mert hidd el, nincs szükséged arra a testrészedre. Na, itt egy videó fizikáról, elektromágneses indukcióról gondolom, mert itt egy komment, ami megkérdezi, hogy mi az elektromágneses indukció jele és mértékegysége. Gondolom, dolgozat lesz holnap, aztán ezért kérdezi, biztosra akar menni a fiatalember. Na de a kandúrbandik is megjelennek, és hát hasonló fizikával kapcsolatos dolgokat kérdeznek, mint például szia, a bugyit szokott indukálni? A Microsoft mesterséges intelligenciával turbozná fel a Minecraftot. Gecit a szájukba! Oké, legyünk őszinték. Lenne egyáltalán különbség ennél a pontnál fogva? Mármint a Minecraft devek a legeladottabb játékon dolgoznak, és általában hozzáadnak valami lényegtelen fasságot évek után, ami meg jó, mint például a lovak, azok meg modokból jönnek,
Mármint őszintén, ez kurvára szomorú, hogy ott egy multimilliárdos cég, egy multimilliárdos játékkal basszus, és azok az emberek, akik ehhez a játékhoz szexmodokat csinálnak, többet dolgoznak a játékon, mint a tényleges fejlesztők. Mai saját kép. A Tesco-ban macskaalomlapáttal szedik a csirkezuzát. Vagy teszed egy Zuza kanállal a macska almot. Szerintem mindenkivel előfordult már, hogy tegyük föl valakinek a megszűnt telefonszámát kapta meg, emiatt idegenek, akiket nem is ismer, fölhívtak. Nálam például volt rá példa, hogy egy random pali iskola közepén fölhívott, hogy József, maga megint nem jött dolgozni. Én meg ez a elnézést, még kisiskolás vagyok, kérem ne bántson. Vagy olyanra is volt példa, hogy egy kislány fölhívott, hogy te vagy az apukám. Én meg ez a, hát lehetek nálad 5 évvel idősebb, szóval, hogyha én vagyok az, akkor anyura hírd rá a teket, létszi. Illetve, ami gyakoribb az az, hogy valaki elköltözik, másik beköltözik, és a régi ismerősök, akik még netán nem tudják, hogy az illető elköltözött, mennek oda, és akkor így kellemetlen, hogy hello, itt lakik az XY, nem. Szóval ezt meg lehet oldani nagyon egyszerűen, ahelyett, hogy megvárod, míg mindenki odajön, hogy kiraksz egy táblát, miszerint a kurva elköltözött, itt Schuster lakik, ne tessék kopogni. Na, a motoros adok-veszek csoport, hát valamikor tervezek venni motort, még nem, mert motorjogsim még nincsen, na de itt ez a kis robogó, biztosan van valami baja, mert 50 000 forint, de ott van a kisrác is, extra hatásért, hát őszinte akarok lenni, eléggé semlegesen érzem magam ettől a képtől, átpörgetnék rajta, nem mondanék semmit, persze néhány embernek más a véleménye, lehet, hogy valaki kommentálta, hogy milyen aranyos a kölyök, vagy valami hasonló, néhány ember úgy gondolja, hogy dökkútba a fagykóval együtt, mindenkinek megvan a maga véleménye, na. Hungary, I bet their flag is something like a chicken drum because they are always hungry. Bro, you're an idiot. This is the flag. Te hollóképű faszszopogató büdös kurva. Na, kedves név nélküli résztvevő kirakja a leggyakoribban elsütött viccet, egyszer kipróbált koporsó, ingyen elvihető, lakkozni kell, nagyon kényelmetlen, nem szeretnék ebben pihenni. Hát figyelj, amikor ebben kéne pihenned, akkor már nem érdekel, hogy kényelmetlen, de ahogy érzed, de hogyha már ingyen elvihető, akkor hol található helyileg? Nagyon kell. Ház elé kirakom virágtartónak. Ó, bazd! Aj, a rohadt életbe! Jó van, legalább akkor kapitalizálom ezt a dolgot. Na, Facebook, friss szarvas hús eladó, most ütöttem el. Jó, akkor nem elütöttük, vicc volt, szélvédőn találtuk, természetes lelőhelye, valaki vegye már meg, viccen kívül, ki kell fizetnem ezt a rohadt szélvédőt. Egy szexrobot 900 000 és 3 millió forint között már kapható. Hát nem tudom, hogy vagytok vele, de szerintem, hogyha ennyi pénzt ki tudsz dobni egy szexrobotra, akkor valamilyen típusú nőt is tudsz már szerezni, de szerintem ez csak egy ilyen sanda gyanúm. Ha tévedek, akkor nyugodtan írjátok meg a kommentekbe, de van olyan ember, aki nem ért velem egyet, például az a kommentelő. Azt állítja, hogy még így is nagyságrendekkel olcsóbb, mint egy rendes nő, és ha kiakaszt és feldarabolod, akkor sem mész dutyiba. Hát nem tudom, hogyha egy 900 000 3 millió forintos robotot így földarabolsz, szerintem akkor nem az, hogy dutyiba mész, hanem egyszerűen mi a fasz csinálsz az életeddel. Megvetted és még szét is basztad, mi vagy te Whistling Diesel? Azon kívül meg csak akkor mész dutyiba, hogyha elkapnak, szóval nemes egyszerűséggel ne kapjanak el, hát hülye vagy? Ó, jó öreg Babi néni. Szerintem a legtöbb embernek ez a paródia ugyanolyan nosztalgikus, mint maga a magyar népmesék. Na de, itt egy tökre jó komment, ami egy nagyon jó tanácsot ad. Mégpedig azt, hogy találj magadnak egy olyan szeretőt, aki úgy néz rád, mint Babi néni a Bauxit főzelékre a 428. S mi igaz, hogyha így néz rád a szeretőd, mert tényleg olyan jól bánsz vele, hát kész. Örökre együtt lesztek, még akkor is, hogyha egy picit gerontofil vagy. Köszi szépen a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot és iratkozz fel, ha nagyon adakozónak érzed magad. Bocsi a kiadásért és a slop contentért, de az utóbbi időben az élet olyan szinten csapkodott engem jobbra-balra, mint egy szefós gyerek a péniszit, amikor először próbál helikopterezni. Illetve próbálok betanulni egy új videószerkesztő programot, szemtelen ezek animációs programokkal, sütök ki nektek valamit, meg megint dolgozok egy hosszabb videón, aminek az elkészítése valószínűleg hónapokba fog telni, és remélhetőleg a YouTube nem fogja lebaszni reménytelenségül, úgyhogy nem tudok vele semmit se csinálni, mivel a copyrightnak a tulajai nem hajlandóak válaszolni. Szóval kedves türelmeteket és megértéseteket kérem, és köszönöm. Nemrég csináltam újra egy Discord szervert, ha van kedve, nyugodtan csapodj be, vannak mind magyar, mind angol szobák. Na de megköszönöm szépen a figyelmet, további kellemes estét!